Szevasztok! Május 7-e van, 2022, és az idei második túrára elindulok. Ez most egy személyes túra lesz. Ez, amit az előző videóban is ígértem már, ez egy országkerülésről fog szólni, amit 2019-ben megcsináltam, viszont most nem az óramutatójárásával ellenkező irányba, hanem az órajárásával megegyező irányba fogok elindulni. A cél is szintén ugyanúgy fog történni, szóval 2000 pluszos kilométerre, 4 nap elméletileg, ami alatt tudom ezt teljesíteni. Az időjárás teljesen jót mondanak 4 napra, nem mondanak kesőt, max. Egy kis záporokat, de ez teljesen vállalható az út során. Úgyhogy reggel most olyan 6 óra környéke van, elindulok, és akkor fogadjátok szeretettel a videót. Nem tudom ki, hogy van vele. Én így előtte azt szeretek így összepakolászni, hogy lássam, hogy körülbelül miket fogok a túrára vinni magammal. Természetesen ez csak még egy ilyen előkészület, de ez már egy része a túrának. Erre az útra most úgy gondoltam, hogy a 2 oldalsó doboz elegendő lesz, egyikbe belerakom a ruhámat, másikba az összes többi cucc, elektronika, laptop, ez az belefér. Természetesen elviszek még a tantáskát, abban a személyes dolgok, iratok, pénz, egy-egy kis füldugó, ez az hasonlót, az belebírom az apróságot pakolni. Sisakot ilyenkor már föl szoktam szépen tölteni, a headsetjét, hogy az működjön. Esélyruha, egy-egy spanifer, gumipók, plusz még viszek egy ilyen leszorítót, ez az ülés mögé fogom rakni, hogyha valamit még pluszba pakolnom kell, és úgy gondolom, hogy nem fér el a motoron, vagy a dobozokba, akkor ezt szépen belepakolom. Ugye természetesen van a telefonhoz egy töltő, fölfogatni a kamerát dolgok, úgyhogy én ezt így szeretem, hogyha ez előtte nap már így látom, és akkor tisztában vagyok vele, hogy mi fog beleférni a dobozokba, és mit kell elvinnem. Legelső mindig a GPS elindítása, én mindig tervezett útvonallal szoktam általában közlekedni, Sigic rendszerrel az offline is működik, úgy szerintem tökéletes, úgyhogy ebben nyomom a túrákat. Elindulva otthonról azért láttam, hogy az időjárás nem a legtutibb, bíztam benne, hogy azért folyamatosan nem fogok a 4 nap alatt esőt kapni. Viszont a városból, mikor elindultam, megláttam a várostáblát és azt mondtam, hogy 4 nap múlva ugyanitt, csak a másik oldalon találkozunk. Az első 20 km mögtétele után már azért rágyűjtem, hogy ez a túra azért nem lesz túl egyszerű a hajnali órákban, mert annyi vadat láttam folyamatosan ide-oda ugrálni az úton, hogy gondoltam, ez kemény lesz ilyen szempontból, úgyhogy figyelnem kell, nagyon óvatosan kell közlekednem. Majd Kübekházára érve, ez volt az első kisebb település, azt gondoltam, mert itt található Magyarországon egy 3-as határ, a szerb, román és magyar határ. Gondoltam, kinézek a 3-as határkőhöz, csak rácsesztem, mert a határ az 7 órakor nyitott. Én 3-4 fele voltam, úgy gondoltam, hogy én nem várok addig, úgyhogy folytattam minden az utamat. Szegedöt sajnos nem bírtam kikerülni a híd miatt, úgyhogy egy nagyváros is belesett az útvonalba. Aztán 30-40 km után eljött az első technikai hibám is, GoPro-hoz vásároltam Kínából egy ilyen fémtartót, és a fémtartónak aztán rájöttem, hogy menet közben, hogy nem bírom kesztyűbe benyomni a gombot, mert olyan mélyen van, úgyhogy ezt le kellett róla szerelnem. Úgy gondoltam, nagy sérülés nem érheti, befordítom a plexi mögé, menet közben ott nem éri semmi. Aztán az út mellé esett a Mórahalmi Bivaj rezervátum. Itt már voltam többször, de mindig ámulattal figyeltem a bivajokat, ahogy ott a pocsolyában dabonyáznak. Nagyon frankó kis út vezet egyébként itten befele, ahol van egy ilyen kis kilátó a végén, és meg lehet őket szemlélni. Én volt már, mikor itt voltunk, és a kilátónak balról voltak a bivajok a pocsétába egész testközelben. Most viszont ott a háttérbe nagyon jól látszanak. Ott, amikor úgy szépen elindulnak befele a pocsárba, vagy a mocsárba, az tök látványos, ilyen libasorba szó szerint, és akkor vándorolnak egyik ilyen dagonyából a másikba.
Aztán Ásótalon fele érve én éppen magam migránssal nem találkoztam, aki face-to-face jött az úton, de viszont olyannal igen, aki le volt ültetve a rendőrautó mellé, úgyhogy azt már kísérték át vissza a szerb határra. Mohácson a túlpartra átérve, mondom, indítom tovább a GPS-t a következő etappal, oda jött hozzám egy srác, kiderült, hogy ő is Triumph tulajdonos, és mondta, hogy már látott egy-két videómat, úgyhogy ez nekem tök pozitív visszajelzés volt, úgyhogy ez már hál' Istennek nem az első, hogy úgymond kis videóim által fölismertetők, innen is üdvözöllek, köszönöm, hogy beszélgettünk. Átérve a Dunántúlra, ez a gesztenyefasor ez igen jól nézett ki.
Viszont ami még ettől is jobban nézett ki itt a következő szakaszon, az nem más, mint a Mecseknek a hegyei, még annak ellenére is, hogy az időjárás nem a legkedvezőbb volt látásilag. Ez a szakasz a Duna vonalát elhagyva, viszont már a horvát-magyar határszakaszon halad tovább. Ahogy viszont haladtam Somogy megye irányába, egyre több faluban lettem arra figyelmes, hogy rengeteg ilyen hatalmas nagy májusfa van állítva. Én eddig ezt azt hittem, hogy új tetőállításakor csak divat fölállítani, de ezek szerint akkor valami más szerepe is lehet ennek. Itt a kis faluba beérve azon kezdtem el gondolkozni, hogy lassan föl kéne vennem az esőruhát. Igaz, hogy föl voltam öltözve, de úgy kezdtem fázni, nem volt túl meleg. A felhők gyülekeztek, egy-két csepp eső is megjelent. És az úton is láttam, hogy itt előttem azért eső volt. Majd eljött a pillanat, esőruha fölugrik. És a mögérzésem megint nem csalt, szép apró szemekbe elkezdett esögetni az eső. Somogy megyébe átérve, mi meglepő, az utak minősége nem túl sokat javult. De azért itten voltak jó szakaszok is. Délután 3-4 óra magasságában úgy gondoltam Barcson, hogy előveszem a telefonomat és a Bookingon nézek valami szállást. Ennek nem is lett akadálya, úgyhogy lentibe foglaltam szállást, majd erről még többet mesélek. Közben útba esett a Gyékényesi tó, természetesen egy kis videóra itt is megálltam. Sódron is találtam egy szép kis tavat, gondoltam motorral körbe is kerülöm gyorsan, ez nem volt sok idő azért. Ez az az úttípus, amit a 4 napos túr alatt biztos, hogy el fogok kerülni, érinteni is csak így a tetején fogom egy átjáró segítségével. Repcetábla, szép táj, gyönyörű panoráma, viszont a felhők azt mutatták, hogy én ebbe a tájban nagyon meg fogok ázni. GoPro az nem egy vízhattan-tokba volt, úgyhogy a GoPro az leugrott a sisakról innentől fogva, és jött az elázás. És az esőbe motorozás. Mögérzésem megint jó volt. Lenti előtt 15 km-re körülbelül elkapott akkor eső. Jó, hogy levettem a GoPro-t, akkor mondtam is, hogy abba bele fogok futni. Viszont lentibe találtam egy jó szállást, ahol már voltunk Bacában kétszer is. Ezt pedig mutatom. Phoenix fogadó. És itt van végig a kis apartmanok. Gépen oda beálltam, és a 3-as szobába kaptam, vagy apartmanba kaptam szállást.
Azt mondja a srác, hogy a bookingon úgy nézett ki, hogy nincs is foglalható szobájuk, de hát valahogy csak előkerült. Ez nagyon szép út. Ez egy nagyon jó kis apartman. Frankó konyharész. Fürdő. Mai nap az ennyi volt, 537 km. Sikeresen lezajlott ez a nap. Igaz, hogy vagy 3-szor megáztam, de nem kicsit. De ez nem jelentett túl nagy gondot azért. Viszont most ide értem lentibe, az eső elment. A felhők azok úgy látom, hogy szépen hátam mögött azok úgy távolodnak. Úgyhogy még hátra van egy jó vacsora. Az éttermük is egyébként teljesen vállalható ennek a szálláshelynek. És utána egy kis pihenés, mert azért megmondom őszintén, hogy elfáradtam ebbe az 530 km-be, ez ilyen mellékutakon. Még ha autópályán nyomja az ember, akkor igazából nagy probléma nincsen. De azért ez elég fárasztó volt. Úgyhogy kaja, fürdés, pihenés, hónap jelentkezök.